Báthori István. Európa élén. A hunyadiak óta nem akadt senki, aki azon tanakodott volna, hogyan lehetne kiűzni a törököt, nem csak az országból, de Európából is. Báthori István tervei között azonban mindig is ott szerepelt egy minden korábbinál erőteljesebb oszmán ellenes hadjárat megindítása, dacára annak, hogy a három részre szakadt hazában, mint erdélyi fejedelem, a török fennhatósága alatt állt. Elképzeléseinek kedvezett a nemzetközi politika alakulása. Szulejmán, a nagy hódító, Szigetvár ostroma közben elhunyt. Néhány évvel később pedig Lepantónál a pápai állam Velence és Spanyolország vezetésével az Egyesült Keresztény Flotta győzelmet aratott a török felett. A diadalon felbuzdulva a korszak pápái egy összeurópai oszmán ellenes szövetség megalakítását kezdték sürgetni. Szintén Európa előnyére vált, hogy a következő években a perzsa háborúk, valamint belső forrongások tovább gyengítették a török birodalmat. Részletes terv ugyan nem maradt fenn Báthoritól, de a megmaradt iratokból lehet tudni, hogy több frontos háborúra készült. Egyrészt szárazföldi úton, Erdélyből kiindulva az Olá vajdaságokon keresztül támadta volna meg az oszmánokat, másrészt a Duna völgyén keresztül vonultatta volna fel seregeit. Számolt a nyugat-európai hatalmak tengeri flottáinak segítségével, a Balkán keresztény népeinek fellázításával, és a török fennhatóság alatt álló tatárokat is a maga oldalára kívánta állítani. Mintegy 120 000 fős sereggel szorította volna ki a törököt Európából. De miért pont Báthori István kerülne egy összeurópai szövetség élére? Ez a szerep alapvetően a német-római császárt illette volna. De Habsburg Rudolf egyszerűen alkalmatlan volt erre. Az erdélyi fejedelem azt követően, hogy Közép-Európa nagyhatalmának, Lengyelországnak a trónját elfoglalta, rögtön a pápa érdeklődésének középpontjába került. Báthori már 1577-ben rögtön 40 000 erdélyi katonát ígért a Szentatyának, ugyanakkor elvárta, hogy a pápai állam, Spanyolország és Velence is kössön szövetséget az ügy érdekében. Csak hogy utóbbi kettő ekkor nem volt erre hajlandó. Rudolf császár elköteleződését a hadjárat iránt pedig ugyancsak hiába várta. Később lemondott Nyugat-Európa segítségéről, viszont a pápa támogatását kérte ahhoz, hogy elfoglalja Oroszországot, és a Kaukázus népeit a török ellen fordítsa. Az elképzelés egyáltalán nem volt irreális. Nemrég 3 hadjáratban is legyőzte retteget Iván orosz cár. Báthori és a pápák törekvése ráadásul részben egybeesett. Oroszország legyőzése ugyanis azzal kecsegtetett a Szent Atya számára, hogy megszüntetheti az egyházszakadást, és a keleti keresztényeket visszatérítheti Róma szárnya alá. Azonban Báthori előbb az oroszokat gondolta legyőzni, hogy utána megerősödve mehessen a törökre. A pápa viszont a török kérdést helyezte az egyházszakadás megszüntetése elé. Mindezek miatt minimális anyagi támogatást kapott csak Báthori a pápától a török elleni hadjárat előkészítésére. Küldetéstudata, hadvezéri tehetsége, valamint jelentős győzelmeket elérő lengyel-erdélyi serege is rendelkezésére állt, ugyanakkor reálpolitikusként nem támadhatott a török ellen a nyugat valódi támogatása nélkül, hiszen meggondolatlanságának éppen Erdély esett volna először áldozatul. Tervei megvalósítására sajnos nem maradt ideje. 1586. december 12-én váratlanul elhunyt a lengyelországi Grodnón. Akkoriban sokan gondolták úgy, hogy megmérgezték, de orvosi kutatások alapján biztosra vehető, hogy fiatal kora óta betegségek gyötörték, és természetes okok miatt halt meg. Báthori szeretett volna dinasztiát alapítani, de hitvesének már nem lehetett gyereke. Elválni nem tudott, és abban hiába bízott, hogy túléli feleségét. A lengyel trónon Jagelló Anna unokaöccse, 3. Zsigmond, Erdély élén testvérének fia, Báthori Zsigmond követte. Halála után 2 koporsóban, egy tölgyfa és egy ónkoporsóban helyezték örök nyugalomra a krakkói Wawel katedrális altemplomában, Lengyelország legelőkelőbb temetkezési helyén.
Uralkodása mindkét országának virágkorát jelentette. Erdély későbbi fejedelmei számára mindig iránytűként szolgáltak tettei, ambíciói. A lengyelek ma is egyik legkiemelkedőbb királyukat tisztelik benne.